Sziasztok! Üdv mindenkinek újból innen a Disciples Motorcycle Ministry központi klubházából. Én Kux vagyok, a nemzetközi elnöke és alapítója ennek a csodálatos szolgálatnak. Lehet, hogy egy kicsit furcsa így mondani, hogy az alapítója vagyok, hiszen én abban hiszek, hogy a mi mennyei atyánk az, aki alapította ezt. És alakította ezt a csodálatos szolgálatot azzá, most már 10 különböző országban jelen vagyunk, és folyamatosan növekszik. Vannak többen is, akik jelentkeztek tagnak, prospektek, és elhatározták, hogy az ő országukban is elindítják ezt a szolgálatot. Ma szeretnék nektek beszélni egy olyan dologról, és ezt a címet adtam ennek a mai videónak, hogy túlságosan el vagyok veszve ahhoz, hogy Isten megmentsen engem. Többekkel találkoztam már az évek során, akár gurulásokon, vagy börtönökben, vagy bárhol, ahol járok, akik azt gondolták, ebben hittek, hogy ők már túlságosan el vannak veszve ahhoz, hogy Isten megtalálja őket, hogy ők meg legyenek mentve. De én nem hiszek ebben. Úgyhogy jó hírem van számodra, mert nincs ilyen dolog. Nem tudsz túlságosan elveszve lenni ahhoz, hogy Isten ne tudja megmenteni. Most szeretnék nektek bemutatni olyan embereket, akikkel találkoztam, és láttam, hogy Isten hogyan változtatja meg az életeket. Hogyan válnak gyilkosok, miután találkoznak Istennel, hogyan válnak egy teljesen más emberré. Hogyan lesznek a legkeményebb bűnözőkből, és miután találkoznak Istennel, hogyan változik meg az életük, akár a börtönben. Láttam prostituáltakat is, akik megtapasztalták Isten valódi szeretetét. És megtapasztalták azt a változást, ami a mennyei Atya karjaiban megy végbe mindenkinek, aki megérti, hogy mi is az ő igazi szeretete. It's been an awesome change, and they got a heart for other prostitutes and other people that go out to the streets ennek a prostituáltnak is, akit láttam, utána az volt a szívügye, hogy ő bemutassa a többi prostituáltnak is Isten szeretetét, és beszéljen nekik róla. Azon a változáson, amit átélt. Az egyik korábbi videóban, remélem most már láttad az összeset a YouTube csatornánkon, de az egyik korábbi videóban meséltem nektek egy srácról, akit Massé-nek hívnak, ők Svédországból. Régebben gangster volt, és Jézus a börtönben szólította meg. Börtönben volt, amikor Isten szólította őt, kapott egy Bibliát, és aztán elkezdett mindenkinek mesélni erről. Eleinte bajban volt, meg nem volt benne biztos, hogy erről beszélni kéne, de aztán ahogy Isten dolgozott az ő életében, és ahogy Isten karjaiban megtapasztalta, hogy hogyan veszi el Isten a gyűlöletet az életéből, és fantasztikus személyes bizonyságtétele volt, és ezt megosztotta utána mindenkivel. És elmondta, hogy Isten most is dolgozik emberek életében. Nem 2000 évvel ezelőtt, most is jelen pillanatban is életeket változtat meg. Szóval még a börtönben is szabadságot tapasztalt meg ezután. Isten igazi szabadságát élte meg, ahogyan a mennyei Atya megmentette őt. Őt is, aki azt érezte, hogy itt nem lehet megmenteni. Csak azzal, hogy közel került Istenhez, gyökeresen megváltozott az élet. Nem ő az egyetlen, akivel találkoztam, akinek ilyen élményei voltak. Sokakkal találkoztam, akiknek megváltozott az élete. Olyanokkal is, akik a halálsoron ültek és úgy érezték, hogy megérdemlik azt, ami a büntetést kaptak. És aztán Jézus teljesen megváltoztatta. És utána ők lettek azok, akik a környezetükben változást hoztak.
been freed afterwards. És, so there's happening miracles with them that made it possible for them to come outside and share their testimonies. Utána azzal, hogy megosztották a személyes történetüket, másoknak is segítettek megszabadulni. A friend of mine who he have also many lives on his conscience. Akinek a története szintén sok életet He got saved a few years back. Pár évvel ezelőtt and he walked up to the man that killed his daughter by a mistake. Ahhoz a férfihez, aki this man, driving this snow scooter, and he had my friend's daughter on the back. A lánya ezzel a férfivel egy ilyen hómobilon ült, és baleset következtében sajnos a lány meghalt. Szörnyű baleset volt. And this friend of mine, his sorrow of the lost daughter consumed the father totally, and he told me that he wanted to kill the guy that drove the scooter. At the funeral, the man who drove the scooter and his friends, they showed up in the minibus there, and the father runs towards the minibus they sat in, and me and some friends of mine, we tried to stop him, but he pushed us away, and it was impossible to stop him. When he came into the bus, where the other man was sitting, devastated, crying, telling how sorry he was, the father looked at him for a while and tells him to get on his feet, and we just expect the worst, you know. But he looked him straight in his eyes, and he surprised us all, because when he looks in his eyes, he just tells him while his tears flowing, you know, and he tells him, I forgive you. I forgive you. It was the most special moment I ever been to in a funeral. It touched everybody there. Everybody was just crying, and they hugged, and they were sobbing in each other's arms. And it was overwhelming that the Heavenly Father just came in this moment, just convincing his heart that again, my love is enough for you, and the Heavenly Father, through my friend, could just hug him and say, I forgive you. It's not natural in this life maybe to forgive something like that, and I believe it's been a process too, but still it changed a lot of people in that moment, that love that they saw in this exact second. And he said this to me later also, that it was like something stronger, a power of love on his inside that took over, and the sorrow and the hate that came with it was gone, you know. And Jesus helped him through this tragic story and the sorrow, and at the same time reached out to a lot of hearts around that saw how this love was functioning in practical life, you know. So this funeral has really been one of the most powerful experiences that I've been to, and it made an impact on me, but it also made an impact on everybody that was there. It was a packed church, and in this funeral, and I believe that a lot of people also got saved because of this experience and this situation. So we believe that his daughter is in heaven today and waiting for the father when his time has come, and they will hug again there. Jesus, he was also he was killed on a cross, and he had one killer on each side of him, and one of the killers was mocking him and just saying who you think you are and everything. And the other killer said that don't mock him, you know. And he turned to Jesus and he said, Jesus, remember me when you come to your kingdom. He didn't have any faith, as we can see. He didn't believe in Jesus in any ways. He was a killer that was
getting what he aki deserved azt a after the old büntetést kapta, amit scripture, you know, because megérdemelt. then it was Abban az like eye for időben an eye. elég kemény If you had szabályok killed voltak, somebody, hogyha okay, megöltél then valakit, you are killed akkor too. megöltek If téged. you stole from Hogyha loptál, somebody, you know, akkor they cut levágták off a your kezedet. hand. So it was really Szóval hard elég and kemény strict szabályok voltak rules at that time. abban So, az időben. so this is the day they're living in. So, Egy ilyen but Jesus világban hadn't done éltek, anything de Jézus nem wrong, tett so nobody could understand why semmi is he rosszat, hanging here? nem What követett has el he semmi done? bűnt, You know? és sokan nem is értették, hogy And, miért kell meghalnia. And Jesus says something very És Jézus valami surprising. nagyon You know, meglepő dolgot válaszol. he turns to the killer and he says that today you will be with me in paradise. And that's an awesome story because that tells us that even when it seems like you don't have any faith, that little faith you have, the little seed of faith that I wonder, you know, is it something there? Jesus also looks to those hearts that has this, and he says today you shall be with me in paradise. I believe that all of us have Én hiszem azt, hogy mindannyiunkban megvan ez a kis pici magnyi hit. You have the conscience in your life, and you have possibility megvan a already to know lehetőséged, what's right from wrong. mérlegeld, And mi I jó és believe mi that rossz. that's something put in you from the beginning. Isten a kezdetektől fogva Show you also megadta neked what ezt to a do, lehetőséget, ez right benned van, hogy life. meg tud különböztetni a jót But és rosszat. there will always be one thing missing, that De akárhogy is éled az életedet, lesz you can valami, never ami fill up hiányzik az without életedből. Jesus. Egy hiányzó You need kis Jesus in your life to kis fill it up. You kirakós. need that last puzzle, Az as we utolsó talked about so része many times. kirakósnak. You know, És ez lesz the Jézus. last Jézusra van piece of szükséged the az puzzle életedben. Ő is fogja Jesus that you teljesíteni. need to A put in kirakósnak there, az and you utolsó will hiányzó see that része there will az ő be maga, a change. That's the moment aki meghozza a változást az when you are for életedben. sure És ez ready lesz az a for pillanat paradise. You're ready for az anything, életednek, you know. amikor I tudni believe that we fogod, shall live hogy here a ott lot leszel of a more paradicsomban. years. I believe that we have a task Hiszem to azt, do. hogy még van egy pár évünk itt a there's a lot of Földön, és people van that need our feladatunk help. itt a They Földön. need our outstretched hand. Mégpedig az, hogy a környezetünkben és a többieknek is that elmondjuk really ezt, need a lot of help. hogy bemutassuk Isten we are put szeretetét. here on this earth Isten to céllal show teremtett them minket. the Isten way, to céllal point at Jesus, but at the same time give them céllal food, hozott give them minket what they need, clothes on their body, and these ebben things. az So életben. until Jesus comes back, És that's my task at amíg least, and amíg that's Jézus vissza nem jön, ministry's addig task. ezt a célt Jesus kell is Lord, beteljesíteni. and we Legalábbis put that nekem on biztos, our hogy jackets and our vests, ez a hitem, and, és ezért veszem fel a it's mellé, visible what hogy we ezt believe in. láthatóvá And I tegyem believe that mindenkinek. everybody that confess that Hogy Jesus mindenki is Lord, vallja meg, hogy they Jézus will az Úr. understand És that értse, there is no és értse such meg, hogy thing nincs olyan, as too hogy lost to be túlságosan saved. el vagy veszve That's for ahhoz, sure. hogy Isten ne tudna megmenteni. Nincs He ilyen, is ebben God, biztos and vagyok meg. Ő az Isten, He created ő you teremtett unique, téged, és ő egyedinek and teremtett téged. then He can help you in every És a detail of your legeslegapróbb life részlet, too. az If életed you think that this or this, He legeslegapróbb already know about részleteiben is tud neked this stuff, you segíteni. know. Nincs olyan He dolog, knows amire everything. nincsen He made tökéletes you unique, megoldása. yes, and Egyedinek then He teremtett, can also fix whatever you think needs fixing de meg in is your tudja unique life. változtatni, meg is tud, rendbe is tudja hozni az életedet, akármennyire He is. is for you, not against you. Akármennyire He, is reménytelennek has látszik. a victory Mert plan for érted you. He van, has nem a ellene. perfect plan. És That egy győztes when you give terve van yourself to Him, számodra. you will know És ha that befogadod, wow, akkor tudni fogod azt, hogy if I walk on His ez igen, path, I'm ha én az actually ő blessed. útján You know? járok, akkor egy That's nagyon for sure. különleges tervet So, készített elő számomra. Again, Ez too biztos. lost to be found, Szóval too lost to be saved. túlságosan elveszve There ahhoz, is no hogy such megtaláljon thing. engem Isten. Túlságosan elveszve, hogy He knows megmentsen. already all there Nincs is to ilyen. know about you. Tud rólad That's for mindent, sure. tudja, hogy mire van So szükség. remember, Emlékezz Jesus, erre. He don't have COVID-19. Emlékezz He arra, don't Jézusnál have this nincsen coronavirus. koronavírus. So it is safe to be in His Nála biztonságban vagy az ő jelenlétében, nem fog come érdekelni into His semmi embrace and más. in His arms. Biztonságban And vagy, you és will menj know hozzá, that és it át is fog a ölelni fantastic az ő place to be. It's szeretetével. fantastic to És have fogod Him walk látni, mennyire along your fantasztikus, side hogy through life. That's for sure. milyen terve van, és mennyire meg So tudja keep close to változtatni az Him. életét. And also, if you Maradj got the közel Biker hozzá, Bible, Hogyha megvan if you're neked in a Biker Europe, Bible, you a will motoros probably know Biblia, the hogyha Biker európai Bible. vagy, akkor valószínűleg There's a ismered lot a of Biker Bible-t. testimonies up front Az elején in it is, and, meg a in the végén back is of it. személyes történetek vannak, there is olyanok also some valakiknek contact Isten information in megváltoztatta this. az életét, If illetve you have this, you kontaktinfók will is. see a lot of these testimonies that is happening today. És látni Not fogod, hogy 2000 years ezek ago, a but személyes now, történetek, in this ezek most moment, történnek. there's a Most, lot nem of 2000 évvel people being ezelőtt. touched by Isten Jesus and most changed végez their lives csodákat because of emberek Jesus. A lot életében. of them got a visit from Most Jesus in the jail változtatja meg
meg az emberek életét. Van, akinek éppen a börtönben. Jelenleg Lengyelországban folyik egy börtönmisszió, ahol 25 000 ilyen motoros bibliát szeretnénk kiosztani a börtönökben. És hisszük azt, hogy ezen keresztül is fogják látni, hogy Isten milyen változást tud hozni minden. Maradj közel hozzá, és tudd azt, hogyha befogadod Jézust, akkor valami sokkal fontosabb lesz az életedben, mint a koronavírus. Úgyhogy következő hétig maradj áldott, legyen egy áldott heted. Thanks.